Ott mászik ember. Várj, mik ezek a csápok? Felpróbálom. Most már folytathatom a munkát. Nedvességet gyűjtök és fakérekben alszom. Te utálod pókembert? Igen, mert megölte az apám. Én is, most már utáló pajtások vagyunk. Mikor öljük meg pókembert? 194 perc múlva. Miért? Mert annyi idő a Titanic. Komolyan egy film miatt? Hát... És a 40 perces kivágott jeleneteket meg sem nézed? Annyira mérgesem Harrius Maximus Jr., hogy megöltem az apját, aki a húpizzal törpike volt, de ez most nem lényeges. De várjunk, mondhatni nem is én öltem meg, hanem a deszka találta el. Bár az is igaz, hogy én irányítottam arra a deszkát, de csak azért, hogy megvédjem magamat. Nem akartam itt eltalálni, ami... Vagy... De el akartam találni, az igaz, de akkor se hibáztathat engem. El is kell mondanom neki. Nem én öltem meg az apádat, a deszka végzett vele. Ez igaz? Hát, igen. De menj innen, csá! Ott mászik ember.